Uh-huh. Mondja neki, sárga. Nem volt semmi. Hol van a tesó? Ma elkezdődött a meccs. Azért mondom, mennyi volt? Ez 700. 200 forint? 7? Jézusom! Hallod? Keresett ilyen anyuci. Tessék? Keresett ilyen anyuci. Most hívott, ki volt hívva, hogy anyuci. Ő vette föl. Mama. Ja, mama? Nem vetted fel, ugye? Sziasztok, srácok! Nem vetted fel, ugye? De miért? Nem lehet felvenni. Miért? Nem mondtam neki. Nem mondtam. Tudom. Leülök oda. Igazatok van, srácok, itt tényleg jobb az idő. Hé, várjál már. Ati, vagy ki? Milán? Milán, aha, mi? Gyerünk szerintem. Milán. Amúgy gól volt. Kettőt. Kettő? Aha. Kirúgtam. Valamikben. Milán vagy Adrián vagy? Adrián. Hallod? Szújjam már ki. Ati. Te már hajad ilyen levéllel. Ja. Szocsi. Hello. Már rúgtunk egy. Kettő van. Hallod? Figyelj már, ő mondta, hogy az 700 forint. Az én kollámhoz képest, hogy vettem, az 200-assal olcsóbb. Ezt vártam. Vesz videóra. Hallod? De csak a második fél időt. Még nem maradtam itt, meg az első fél idő is meg lett volna. Na, sárga lap. Nézzétek a szegény gyerektől, nézzétek. Nézzétek.
Én nem láttam, hogy hozzáért volna. Majd a videón visszanézzük. Videón. Igen, Markó! Ez az Márkó, na vigyázz, Sandro! Megy hozzád, megy hozzá. Most kezdődött. Már 8 perc, ha megy. Vettem belőle kettőt, azt mondom. Na most meg már ott is árnyék van már. Pat. Most már ott is árnyék van már. Igen. Rájövünk, Rájövünk, a Ó, másodjára. Nem, na, az na jó. Kettő döntett tenni. Vagy mennyi az állás? Biztos nem lesz a vége annyi. Nem? Mennyi az számoljátok? Mennyi? Igen, kettő. Nagyon nyomulnak most. Ja. Arra a kávéra. De hogy hallod? De akkor számolod? Igen. Köszönöm. Hallottam, hogy jövő héten lesz ilyen buli Csaba Parkban. Én néztem, hogy Facebookon néztem. Facebookon hallgattam. Ja, ki nem adtam. Ja, kígyós. Ja, nem tudtam, bocsánat, elnézést. Azt hittem, hogy... Nem tudom, mire gondolsz, milyen? Hogy mond ilyen, jövő hét szombat, ilyen május 8-9-én ilyen program. Amikor megfordul valamilyen. Majd megmutatom, most videózok most így. Nem, mert én is mondom, Facebookon néztem, ki volt már rakva. És így ilyen a belépő, azt is olvastam. Majd megmutatom. Maradt még keksz. Na. Hoppá, Jani, kapjon sárgát. Oda megy hozzá. Na, szopjon le. Nyugtatja, most nem kapott, hallod? Most nem kapott, csak most figyelmeztetés, de... Meglátszik volna. Húsz az zsebben. Ha nem tud. Hogy érted neked egy kis fankot? Szép volt, Geri!
Nem mindegy, honnan végzik. Amúgy meg igen. Húzzuk az időt, ugye? Hát, hogy ne nyerjenek unalmakat. Nyomjanak, akkor most jól visz. Hozd meg! Az lefújod! Jó miénk! De volt szorítva, te buzi! Elég zombi indul, de Azt a kurva! Ja, de ki van ott? Senki. Sandra indult volna, de... Igen, igen, vagy mi? Tizenhárom perc, meg a másik. 15 perc. Aha. Egyszer indítottam el. Nyugodjunk már le, fiú! Riki. Jó miénk is! Ott van. Ott a pirozaskó. Megyünk már egyet. Nem lesz az én mérgel. Ott. Na ezért a kaplapot.
kell, ha már a pályán lenni. Itt volt a nyújtott lábi, miért nem fogott semmit? Rá van nézve. Jobban eltalálja, nem gondol bele. Lehet reklamálni, milyen a játékvezető. Gyerünk, Sandro! Oh. Hibázik! Mégsem. Gyerünk, Gabi! Gyerünk, Gabi! Gyerünk, Sósai! Ez a... Hé! Nézd oda! Lepofozott! Igen. Nagyon neki ságát, mert igaza, mert Milyen jogon pofázik kifelé egy játékos? A szurkolók mit pofázik kifelé? de jogosan. És akkor mit pofázik kifelé egy játékos? Nem pofázza már kifelé a szurkolónak. Nem is kéne a pályán legyen már, csapatoknál létreadó, már rég ki kellett volna állni. Az a szerencséje, hogy az a játékos, aki újra megy. Meg lehet kérdezni akkor az ellenőrtől bárki. Abban én nem mondanék igazat. Várj, csak ezt nem nézem. Az is jó. Jé, hát... Hogy mi? Hát láttátok ti is, hogy is meg. Na nézd, hát így lehet, most lehet így játékozni a kívül majd csapatkapitány, így lehet? Ez felhatalmazást? Így? Hát nem. Pontosan. Igen, nem mondok sem. Adrián! Na! A kapus is fogja a fejét.
Most hallod? Hallod? Most mit csináltad? Összeütköztek, de a kapus fogja fészni. Úgy belemen. Hát ne kellett általában. Már rég, már nem kellett volna, nem lett volna szabad hagyni, hogy ennyire eldőlünk. Csapatoknál már rég ki kellett volna állítani kétszer. Hát ott, amit csináljuk a lábba, A kacsa. Na, Adriának annyi. Adrián egész évre, következő évre is jár. Dehogy. Tehát azért az első fél évben Ákosnak elszakadt, meg eltört. Lába. Két lapot. Nem játszik soha az nem lehet. Az nem lehet. 6 hét, mire belerakják a csapatot. Az nem lehet, hogy elszokott meg eltölt a Nem lábas. az már meg, hogy olvastak volt. Az majd életre nem tud játszani. Mert így játszani. Ahogy nem. Akkor a lendülettel nem meg Kinek adna sárgát a kapus, akivel összeütközött? Idióta. Nem bírtok volt alapot. Jó, hát direkt oda dobom. Ugye jó? Ez az. lendületből. Az gól 2. Hátrabban gyere! Meg fognak tudni a gecibe. Ötös megadnék rá. Let's cover up. Ki a szélre, ez az. Lesó, mi van? Ez meg lesz. Kocsiba pedig, azt hagytam volna. Ha így fejjel rúgtak volna, Sírtam? nem baszokat így csináltam. Mi a fasz csinálsz, bazd meg? Ez az! Miért neki kell sárga? Nem csinált semmit. Csinált. Normálisan játszom már. Én nem vigyáztok egymásra, miért kell buzíkodni? Adja neki, Gabi, adja neki! De azért nem kell így beúrni, hát én meg akarja séríteni a másikat, normálisan kell játszani. Engedjétek el!
Azt mondja, hogy gyere, semmi baj, mehet tovább, megy a faszom, hogy mi van. Gyere, elindult azt mondja. Olyan érzés volt neki. Nem tudom, de nagyon fájt. Aztán leszoktam, hogy helyben van. Nem tudja őket szét. Hát az elmondják, hogy nem. Nem kéne. Bassza meg! Ajajajaj, korpa, nézzétek! Orpa, ne csináld meg, basz. Ne csináld a bajt, hallod? Na ott van sárga. Ami edzőnk. A mi edzőnk. Adjál neki, korpa! Adjál neki! Adjának a kopasz fejűnek! Telefon. Három, kettő. Három, kettő. Milyen lett? Hogy lett volna ez? Rendes, hogy lett volna? Forga piros, gatya. Akkor soha arról kaptam, hogy a labda kapja. Az edzőnknek. Ferinek. Ferinek? De hát hogyan, akkor már úgy is kiállt, mert fájt a lába. Hallod? Hallod? Úgyis ki van Hát ez már vicc. Ez már vicc az egész, amit ez a gyökérkopasz bíró csinál. Legyen vele meccsumó. Hát de ha nem hagyja. Bravo, ügyes vagy! Köcsög bíró! Hogy verjem az anyádba. Legjobb jelenető maradok a Bocs, hallod? Srácok, bocsi, de kicsúszott a számom most ez a... Ilyenkor lehet. Ki miatt kapunk most Nézd meg, ott jön Jani. Nézzétek, ott jön Jani. Ez mi volt? Hát jó, hát ideges, hát persze. Hát tudja, hogy mi. Na és az a spori vezető nekünk a Békés Csaba elleni meccset. Mikor? Még tavaly. Igen?
Hát nem kellett volna, nem csinált semmit. Hát én nem láttam. Majd a Békés Csabai hírekben, mi? De csak Csaba hírekben nem lesz, nem meg a 16. Piros. De ott van. Ó, ez a Szoki! Az már el! Bazd meg, egy Szoki! Ó! Szoki! Ez az gyerekek, gyerünk, nyomjátok! Gyerünk, nyomjátok! Azt is állíts ki! Aki van állítva. Már ki van állítva már. Én nem megmozog! Mert előbb még le volt betegedve, csak azért, mert le volt sérülve. Megyet mondok, jól érzi magát. Most mennyi az állás? 4-2. Jó, gyere. Ez mi olyan? Gyere, nyugodtan. Ott, mehet. Hallod? Ki van állítva? Hallod? Bálint. Báni, hallod, mi meg így átjöttünk a pályán, amikor vége volt a másik félidőnek. Várj. Ó. Azt kellene már agyózni mindegyik. A fel is egy meccs. Nem lehet. Nem fogok sétálni a egyikkel.
Hozd a jó geci! Én a fal. Vagy középen meg senki. Ez az. Amúgy ki lehetett volna nagy gyereket. Pari nem vissza. Ma neked is lehetett volna nélkül a csapat. Magának esik. Tényleg, srácok. Kori, segíts! Mi van? Csere van. Jön apukád. Mihéj, semmit nem csinál. Ennyi. Semmi. Nem én voltam. Nekem céloztak. Jaj. Jaj, nagyon sajnálom. Röviden belül a... Bent a köríbe, bent a köríbe. Nincs több csere ott. Nálunk már nincsen. Cseréljetek már helyet, bazd meg erre. Nem erre figyelj. Mennyi? Hosszabbítás, hogy mi? 42-nél tartok. 42-nél tartok, mert egyszer kezdtem el videózni a második fél időt, mikor megfújta.
Amikor megfújta a sípot. De biztos lesz hosszabbítás bőven. Igen? Uh-huh. Igen, én vagyok. Hallod? Biztos lesz hosszabbítás. Hát én inkább addig a telefon, mert valakinek hülye. Addig a telefon, hogyha ott vagy lenni. Ha valaki meg fogja szápolja lapni, meg akkor mi úgy meg így beszél. Ilyenkor ez... 5 perc hosszabbítás. Tudsz ilyet? Jé. Mi? Mi volt ez? Semmi nem volt. Megjavulta! Lefújta, megjavulta! Az öreg fejével. Nagyon jó vagy. Uh-huh. Lefújta. Au, a fújásodat lefújta. Ez nem mindegy. Na. Hé! Ez mi volt? A bazd meg a labdát, vidd el! Ez semmi nem volt. Ember. Hát bazd meg! Te nagyon hülye vagy! Hát dísznek, az biztos, meg az, hogy futkározzon. Hülye nyomorékja. Legszívátén a világon nincsen. Hallod? Ez már nevetséges. Ember. Vígjátékfilm. Vígjáték. Fekszik, azt ő kapsz a bazdugást. Hogy ne gyűjt, ne csinálj. Úgy tudom, nem beszélgetni, mentél fel. Hát ez egy nagyon nagy.
Hát ez egy komolyan vicc. Mhm. Nem hozott a kulaton Ajajaj, följött az edző is. Följött az edzőjük is. Ja, igaz, Poni, tényleg, hát tényleg a játékos, hát tényleg. Igazam van, bocsánat, igazam. Ki ez a pulóver? Igen. Kié az? Enyém. Ja, tiéd? Itt hagyom kárpényt a másik oldalra? Nem. Ja, hoztam. Spori, jöttek érted rendőrhelikopterrel. Hello! Ezt is lefogod. Annyit ér meg? 50 úgy is kikapcsolom. De ezt még megvárom. Én is meg a végén a bal. Itt semmi.